Néhány idilli kocka abból a dokumentumfilmből, amely arról szól, hogyan másztak meg egy dolomitokbeli hegycsúcsot kísérőikkel Eötvös Loránd lányai. A 120 éves történetet úgy dolgozták fel a filmesek, ahogy az akkoriban történt, valóban korabeli felszereléssel, korabeli ruhákban, és valóban meg is mászták a falat. Eötvös Ilonát Nedeczky Júlia alakítja. Hegymászó. A magaslatok szerelmese, az első magyar nő, aki 8000 méter fölé jutott. Ő aztán tudja, milyen a magashegyi élet. Például ilyen. Ebből a sátorból 3 napig nem lehetett kimenni a tomboló hóvihar miatt. Júlia amúgy gyakorló pszichológus és zenész, most is őt halljuk énekelni. Kapuvári Gábor és Mit tud még című rovatában, a Hajnaltájban azt is elmeséli, mit gondolt, amikor maga alá temette egy lavina.